Üdvözletem! Köszönöm szépen a 7 feliratkozót. Itt megint Jeffrey Woods. A minap szembe jött velem egy érdekes téma. Nem is nagyon tudom hova tenni, úgyhogy a segítségeteket kérem. Kérlek, valaki magyarázza el nekem, hogy ez pontosan miért van így. Az lenne a kérdésem, hogy miért hangoztatja vajon mindenki, hogy légy önmagad. Persze, ezzel önmagában nincs gond. De aztán, amikor az ember tényleg önmaga lesz, akkor különcnek titulálják, és kiközösítik. Most akkor hol az igazság? Te magad kérted, hogy adja önmagát, hogy olyan legyen. Aztán amikor tényleg eljut abba az állapotba, te közösíted ki. Tehát például itt vagyok én, mint az élő példa. Engem is 13 éven keresztül arra kértek, hogy legyek önmagam. Aztán bekövetkezett az a bizonyos eset, amikor némi vodka, fehérítő és egy láng egy pillanat alatt lemarta rólam az állarcot. És íme, mit hagyott maga után. Aztán önmagam lettem. Magamra vágytam a mosolyt, és nem volt visszaút. Elértem abba az állapotba, amiben én boldog vagyok. Talán megértettem, amit kérdeztem. Talán nem. Nézzétek, én ezt egyszerűen nem fér a fejembe. Nem tudom a fejembe tuszkolni. Miért van, hogy azokat szekáljuk, akik csak magukat adják? Miért van, hogy valakit egyszerűen különcnek nevezünk? Azért, mert nem akar olyanok lenni, mint mi vagyunk. Azt veszem észre, hogy az emberek gyökeresen bele vannak nőve abba, hogy őket milyennek képzelik el mások. És talán félnek ebből kilépni. Félnek másmilyennek lenni, mint amilyennek elvárják. Valaki adja meg a választ. Kérlek. Ha éppen te a birtokában vagy, oszd meg velem.